Köszönöm szépen, hogy itt lehetek és meghívtál. Peugeotról fogunk beszélni, ugye? Mondd, hogy igen, mert igen. Igen. több sztoritok is van, ami ugye már átnyúlik az előző évből, például a Peugeot Kupa, de vannak tök jó újdonságaitok. Így van. Én köszönöm, hogy eljöttél. Alapvetően ugye a Peugeot Kupa az reméljük, hogy ugyanolyan színvonalon és ugyanolyan mennyiségű emberrel fog tudni működni, mint ahogy működött tavaly. Még konkrétumok nincsenek, de jelentkezőink már vannak, új jelentkezők is vannak, aminek nagyon örülünk. Úgyhogy én remélem, hogy egy hasonlóan színvonalas bajnokságot fogunk tudni csinálni, mint amilyen tavaly volt. A mi részünkről minden feltétel adott, úgyhogy reméljük, hogy ez sikeres lesz. Mi a határidő a kupának a jelentkezésére? Hát ugye határidőt azt hiszem, hogy azért nem szabtunk meg, mert alapvetően a kupa kiírás szerint minimum 3 versenyen kell részt venned. Illetve ahhoz, hogy az utolsó versenyen részt vegyél, ahhoz az előtte legalább 2 versenyen rajthoz kell állnod. Tehát így szól a kupa szabályzata. Most persze az ember szabhat határidőt, de hogyha valaki a második verseny után lép be a kupába, azt is örömmel látjuk. Uh-huh. Hát a pontgyűjtés szempontjából ugye optimális, hogyha mind az 5 versenyen részt vesz, mivel nem lehet minuszolni. Így van. És ugye ezek még ugyanezek a szívómotoros autók, amiket tavaly is láthatunk, miközben már van a világban új Peugeot 208-as autó, ami turbós. Így van, illetve hát ha minden igaz, akkor március 1-en lesznek ezek lehomologizálva. Az új 1.2-es turbós 208-as Rally 4 Fantázia nevű autó. Ami egyébként egy érdekesség ezzel kapcsolatban, hogy ezt 2 helyszínen fogják építeni a világban. Az egyik az itt lesz nálunk, a másik pedig Portugáliában. Tehát több, mint érdekes. Tehát a TRT-nél épülnek ezek az autók, a TRT-nél is. Így van. Tehát mi, mint alvállalkozók szereplünk mostantól a Peugeot, tehát ez gyakorlatilag teljesen független a disztribútori szereptől, hanem mint alvállalkozókat kértek föl, és szerződtünk 4 évre ezeknek az autóknak az építésére. Ez azt jelenti, vagy nem azt jelenti, hogy az utcán elkaptok egy új Peugeot, és berángatjátok, és lesz belőle autó, hanem ide kerül egy már becsövezett bódé? Igen. Az első bódék, ha igaz, akkor az elkövetkezendő 1-2 héten belül megérkeznek. Utána kimegyünk Párizsba, ahol megépítünk egy autót közösen a Peugeot Sport embereivel, és március közepétől kezdődik el az autók összeépítése. A március közepétől sűrű holnapotok lesz, ugye? Hát igen, meg hát innentől kezdve egy picit sűrű lesz az egész, de igen, tehát ez a terv, ha nincs benne csúszás az ő részükről, akkor március közepén kezdjük el építeni az autókat. Hány és darabot? Hát jelen állapot szerint havonta 6 darabot. Az kemény. A szerződés szerint havi 3 autó, amit fel kell tudnunk fejleszteni havi 6-ra, és akkor rögtön az volt a kérés, hogy akkor kezdjünk 6-tal. Hát azt kell tudni, hogy a francia bajnokságban, a kupában, és az Iberika kupában, a spanyol-portugál közös kupa sorozatban már az új autóval szeretnének menni. Tehát annak az árán is, hogyha az első versenyt még ki kell hagyniuk, tehát az körülbelül 40 autót jelent rögtön, csak ez a 2 kupa. Uh-huh. Úgyhogy az első rendű, azt kell kiszolgálni először, illetve a Peugeot gyári programját kell kiszolgálni, ami 2 autó lesz, amivel ugye a Peugeot Rally Academy programot csinálják, és akkor majd erről is beszélünk. És akkor ez a 42 autó, ami prioritást élvez,
és utána kezdődnek el a klienseknek a kiszolgálása. Tehát igen. Mondjuk, ha valaki most rendel egy Peugeot 208 Rally 4-et, akkor az a 43-as. Hát számos. Nagyságrendileg igen. Most, hogy pontosan hány darab a két kupa sorozatnak a pontos létszáma, ezt talán még ők se tudják, de nagyságrendileg 40. Az kemény. És akkor azt úgy lehet elképzelni, tehát jönnek a bódék becsövezve, meg jönnek konténerben motyók, amikből itt versenyautó épül, és a végén kigurul egy rendszámos vagy rendszám nélküli. Hát ez úgy van, megállapodás szerint, hogy megérkeznek a bódék, elméletek hármasával fognak érkezni utána az alkatrész csomagok, meg a következő adag karosszéria, és akkor amikor az első adag alkatrész megérkezik, addigra már kész leszünk mi a fényezéssel, tehát három fényezett karosszéria fogja, üres karosszéria fogja várni az alkatrészeket, remélhetőleg március közepén, és onnantól kezdve ugye lesz egy három karosszériás elcsúszással egy építési folyamatunk, amikor megjönnek a karosszériák, azokat el tudjuk küldeni fényezőhöz, és így folyamatosan tudjuk teljesíteni. Amikor kész vannak az autók, azoknak mindegyiknek van egy kötelező tesztje, amiket szintén nekünk kell elvégezni, és amikor a teszttel megvagyunk, visszakerülnek ide az autók, újra egy végső átnézésre, hogy semmi nem lazult meg, semmi nem ment tönkre, minden rendben van, kilogoljuk, ellenőrizzük az autót, fölkerülnek rá az új felnik új gumik, és visszaszállítjuk a Peugeot Sporthoz. Uh-huh. És akkor itt van a folyamatnak a vége. Nyilván, hogyha olyan eset van, hogy mondjuk Magyarországra adunk el egy autót, akkor gondolom meg kell visszavinni, hogy megint ide hozhassuk, de hogy az alapvető logisztikai kör az így néz ki. Uh-huh. És miért ti? Hány éve Peugeot-oztok? 2007 óta. Lehet azért. Lehet. Hát alapvetően azt hiszem, hogy a két legjobban működő disztribútori csapatuk az a magyar és a portugál. Uh-huh. Nagy valószínűséggel ezért mi. Uh-huh. És mondtad ezt a Rally Akadémiát, ezzel is van valami. Igen. Hát ez ugye ez egy, azt hiszem, hogy 2014 óta működő történet a Peugeot életében. Ugye azt megelőzően volt még a Super 2000-es korszakban is hasonló gyári programja a Peugeotnak, akkor azt talán a Kronosz csinálta. És utána, amikor a 2014-ben megjelent az R5-ös autójuk, onnantól kezdve nevezik ezt Peugeot Rally Academy programnak, és minden évben a Peugeot meghatározza a programot, meghatározza a pilótát, és keres egy csapatot, akivel ezt véghez viszik, és ez idén mi leszünk azok, akik ezt fogják csinálni. Az akkor lehet az még komolyabb. Hát igen, vagy legalábbis sok csapat jelentkezett, ez nem úgy van, hogy... Hát ez egy meghívásos történet, uh-huh. Hogy hány csapat jelentkezik pontosan, ezt nem tudom. Tehát uh-huh. Akiket meghívnak. Nem is minden évben, hát ez a harmadik alkalom, hogy mi pályáztunk rá. Uh-huh. Tehát, hogy is ugye ez a hetedik év. Uh-huh. Hogy egyébként az elmúlt években mindig hívtak-e meg, csak mondjuk háromszor hívtak meg minket, vagy volt olyan alkalom, amikor nem is hívtak meg, csak kiválasztották az előző évit, ezt nem tudom. Uh-huh. Én ezen a három... Ez az ő döntésük? Igen. Ami függ egy szakmai döntés, meg egy, gondolom, egy anyagi döntés. Hát nyilván kell egy árajánlatot adni, ami azért egy viszonylag összetett dolog, mert ugye itt a pilotáknak a mozgásától elkezdve mindennel számolni kell. És mindent a Peugeot áll. Tehát ez úgy működik, hogy a Peugeot azt mondja valakinek, hogy öcsém, te nagyon ügyes gyerek vagy, téged elviszünk három EB futamra, meg négy VB futamra, vagy minden egyes futamra más-más pilótát
találnak ki? Vagy nem, ez két pilótát fognak kiválasztani, akik a programot végigcsinálják. Ugye ezt azt kell látni, hogy a programok is változóak, mert hát függ alapvetően a céltól, vagy a program sor, vagy a sorozatoknak a színvonalától. Tehát ugye annak idején, amikor mentek egy ideig IRC-ben még, és utána váltottak a világbajnokságra, annak az volt az oka, hogy az IRC-nek a színvonala kezdett talán egy picit csökkenni, vagy ők úgy érezték, és akkor mentek egy pár évet VB-n, ugye még az R5-ös autóval, utána talán a tavalyi évben már biztos, hogy csak R2 volt, a tavaly előtt, azt nem, de tavaly előtt még R5-ös autóval mentek, ugye tavaly pedig nem volt a Peugeot-nak R5-ös autója, és ezért az R2-esekkel mentek. Idén pedig ez egy főleg az új autó promóciójára épül a program, tehát itt nem egy kupasorozat lett kiválasztva, hanem megyünk három, ahogy mondtad, három EB-t, négy VB-t, illetve három VB-t idén, és a negyedik az egyébként az már 2021 Monte Carlo lesz, és egy Monza rally show-t. Tehát így néz ki a program. És akkor még nem lehet tudni, kik a pilóták, ugye, de azt lehet tudni, hogy a Tagai Racing Team viszi őket ezekre a versenyekre. Igen. Az komoly. Tehát azt se tudjuk, hogy ezek, ahogy mondtuk, beszélgettünk korábban, hogy ezek perui pilóta, vagy francia, vagy bármi, akár magyar is lehet? Vagy ez hogy adott ki, esetben hogy egyébként lehetne, ezt? Persze, a Peugeot Sport. Aha. És akkor mondja nekik, hogy srácok, menjetek el a TRT-be, próbáljátok be az ülést, és akkor ők pedig hoznak nektek egy Rally 4-es Peugeot 208-at erre a hétversenyre. Így van. Tehát ti biztos, hogy ott lesztek ezeken a futamokon? Így van, hogy kivel, azt meg nem azt tudjuk. Azt, nem tudjátok, aha. Így van. És melyik, ugye, mikor indul? Nagy valószínűséggel mi építjük meg az autókat. Hát igen, és mikor kezdődik ez a program? Liepai az első. Tehát egy ERC-vel. Így van. Május közepe, gondolom azért lett arra pozícionálva a kezdés, hogy esetleg el is készüljenek az autók. Uh-huh. A leghomologizált autók. Uh-huh. Hát én csak gratulálni tudok. Azt úgy látom, hogy talán hirdettetek állást, hogy jó, hogyha jön valaki segíteni még, mert a srácoknak már látod, hogy elég sok munkája. Hát kezdek picit sűrű lenni a program, igen. Úgyhogy főleg a versenyautó építésre kerestünk egyébként. Tehát arra megvan a csapat, aki oda viszi, de az, aki már a verseny... Hát ugye teljesen függetleníteni kell ettől, mert hát ezt folyamatosan kell tudnunk teljesíteni. Nem tudom én meddig a 6-os darabszámot, utána pedig a 3-as darabszámot, függetlenül a mi versenyzésünktől. Hát Tamás, gratulálok! Én azt gondolom, hogy nem is tudom, hogy volt-e ilyen magyar csapat, aki ennyire toppon ott volt a bármilyen gyári sportcsapatnak a közelében, és ennyire oda tudott dolgozni. Volt? Nem volt? Jó, neked hát, nem kell mondani, tudom, nem volt. Én azt gondolom, hogy nekünk ez egy szerencsés dolog volt az elejétől kezdve. A Peugeot-val való együttműködés voltak ugye azért nehezebb időszakok az R5-ös időszakában, de azt is átvészeltük. Én azt gondolom, hogy akkor is nagyon jó programokat tudtunk összességében csinálni, és van egy egyre jobb kapcsolat. Van egy nagyon jó kapcsolat a magyar importőrrel, azt gondolom, hogy egy nagyon fontos pont ebben az egészben, és van egy egyre jobb kapcsolat a Peugeot-val, és ez sokat segít. Hát akkor a kupásokat várjuk ugye Eger Rallyra. Így van. Rally 4-es megrendelőket, tehát ők... És be kell állni a sorba, de őket is várjuk. Így van. Lesz szerinted idén magyar autó? Van már megrendelés. Tényleg? Uh-huh. Nem tudjuk, hogy ki. Hát, te tudod. Én tudom. Igen, jó, majd megtudjuk. De már idén ő fog, tehát ez az autó fog szerinted? Viszonylag hamar leadtuk a megrendelést, úgyhogy én azt gondolom, hogy idén már láthatjuk.
Ez jó, neked is le kellett adni a megrendelést arra az autóra, amit ti csináltok. Így van, szóltak egyébként, hogy én nem szeretnék rendelni. Tehát igen, tehát ez teljesen függetlenül kell a kettőt kezelni, az autóépítést és az meg autó megrendelést, illetve a versenyzést, vagy akár mondjuk a Peugeot Academy programot is, tehát arra ugye nekem biztosítani kell autót. Aha. Ahhoz nekem vennem kell autót, amihez meg kell rendelnem, és be kell állnom a sorba. Nyilván prioritottként kell ezt kezelni, mert az hülyén néz ki, hogy ha már más kap autót, mi meg nem tudunk elindulni Léapaján a két gyári autóval, de alapvetően ez így működik. Hát, tudom, mit kívánhatok? Hát, sok időt. Sok időt, igen. 8 napos heteket. Kétszer annyit, mint amennyi van. Jó, várjuk szeretettel az új autókat. Majd arról azt ígérted, hogy csinálhatunk képeket. És beszélünk még erről, hogy ez hogy alakul. Köszönöm szépen. Én köszönöm. Köszönöm. Kérdezed újra? Kérdezem újra. Köszönöm. Profi, a tizediknél van ilyen jó, már, de jó lesz. Honnan a vágjam meg? Hát mindegy, 4 perc ment el csak. Ja. És közben kinyomtattunk valamit. Igen. De egyébként nem, csak így néha beindul. Ja, hogy nem nyomtat? Legalábbis nem vagyok benne biztos. Tisztít. Igen. Most jönnek a megrendelések. Ja, lehet. Vagy a Peugeot kupára. Ja. Faxon. Elnézték.